Nem. De jó köszönöm. Akkor jön. Nem híjes. Mi? Annyira nem híjes. No vite. Matikalla. Sokaa mulle. Näin. Joo, ameddig lehet. Jó van. De a fő jó arcol a csendőröt, nyugodtan, hogy hívhassa a csendőröt. Én még akkor hívom fel a csendőröket, amikor maga jön haza éjfél után 2 órakor. Nem jön haza éjfél után 2 órakor. Amikor kinyissa a kaput. Az már így. A kaput csinálja meg. Így fő. Naustro ideme. Egész jó volt. Állj, hagyd ide. Megálltunk. Na elég. Megy a figyelme, hagyd még kéne. Na mi van? Mi van? A pitas is nova. Semmi. Ne odissz. Elszaladtam oda annyira. Háj! Hát azt itt repülni. Filmot.